visszanézünk az elmúlt 96 évre, Trianon óta, hogy milyen nemzetiségi viszonyok alakultak ki. Tehát megalapíthatjuk, hogy egyrészt jóval délebbre tolódott a etnikai határ is, a másik pedig az, ami a településeken belül, tehát színmagyar községek lecsökkentek magyarságukban nagyon alacsony szintre. Ez a következő, tehát ennek egyrészt ugye a megfélemlítések, a kitelepítések, illetve az összes szervezett akció a magyarság ellen, és egy szándékos betelepítés, például olyan ipart hoztak ide, amelyre csak északabbi területekről hoztak közép- és felső rétegű vezetést. Tehát megszállták szinte, ez egy szép fokozatos megszállás, amit a Kisantant is egyeztetett, és sikeres, úgymond számunkra sikeres dolgokat megosztották egymással, hogy hogyan lehet. Tehát a tornai cementgyárt, a kassai vasgyár, rimaszombati cukorgyár vagy sörgyár, ha itt sorolnám, lehozták, de ott a magyarok csak segédmunkások lehettek, nem építettek ki hozzá oktatási rendszert, tehát szakközépiskolákat sem. Ezért is volt olyan híres a kassai ipari, mert ugye az egész ország részére szinte csak ott képeztek szakembereket. Tehát ez egy szomorú viszonyokat tükröz. A másik dolog az, hogy a jelenlegi viszonyokban, ebben a helyzetben nagyon sok fiatal kilátástalannak, vagy semmilyennek se látja a helyzetét, és tömegével vándorolnak el. Kiürülnek a falvak, szabaddá válnak a földterületek, és ki tudja, kik vásárolják föl, szállják meg, települnek ránk, és most már ugye azt is észrevesszük, hogy már nem csak a határig jutnak le, hanem már a határon túl is nagy fölvásárlások vannak. Már mint ezen a gúnyhatáron, a Magyarország felé vezető helyeken, és ez rémisztőnek tűnhet, ha úgy gondolnánk, hogy a végtelenségig tarthat. De én jó magam is Zrínyivel együtt mondom, hogy a helyzet megfordítható a legkilátástalanabb helyzetből is. Tehát ha az ember bízik magában és a Jóistenbe, mert ki másra számíthatnánk őszintén. Amikor én még diák voltam, mondjuk középiskolás, gimnazista Rimaszombatban, akkor még Rimaszombat városa is egy magyar város volt, tehát nem volt olyan gond, hogy valahová bemegyünk üzletbe, vagy bárhol, hogy magyarul ne tudtunk volna kapcsolatot teremteni. Ugye most, ha így mondom, hogy hazamegyek, akkor elszomorító a helyzet, de az egész országban ez van, itt Szepsében is, Kassán végképp. Mi ennek a háttere? 80-as években el is kezdtem én ezt, nem lehetett hivatalos felméréseket végezni, de hát találkoztam egy olyan emberrel vonatba vagy bárhol, és elbeszélgettem, hogy gyerekeit magyar ember létére szlovák iskolába adta, akkor úgy elrejtettem ugyanazokat a kérdéseket mindenhol, és magamnak otthon összeírtam, és volt egy ilyen 250 fős listám, és ennek alapján összegeztem, hogy mi az oka annak, hogy szlovák iskolába adja a gyerekét. Ebben ugye volt egy társadalmi nyomás, voltak tévhitek, ugye, mert jobban érvényesül, de volt olyan is, hogy mit tudom én, a főnöke már 5-ször kérdezte meg, hogy milyen iskolába fogja adni, tehát ilyen zsaroló helyzet is volt. Voltak példák, hogy ő saját maga nem érvényesült, és úgy gondolt, hogy ez amiatt van, hogy nem szlovák iskolát végzett. Tehát mindenféle terjedt az emberek között, illetve próbáltak magukat igazolni, pedig valójában ez egy olyan helyzet, amikor kiszolgáltatott helyzetben vannak, és a hatalomnak az óhaja suttogva is az ő kiszorítására történik, hogy nem akar feltűnni, be akar olvadni, ez a szalamandra effektus, hogy a környezettel egyszínűvé akar válni, és ennek egyik lépése a szlovák iskola. Azt ő majd csak később tudta meg, sajnos egy másik felmérés igazolta, hogy mikor rájöttek, hogy rosszul cselekedtek, mert lehet, hogy a gyerekét ugye nem verték meg azért, mert magyar volt, de közben pedig a lelkét is megölte, mert semmi sem kötődött. Ide már nem tartozott, oda nem fogadták be, és ezek az emberek sajnos sok ilyen falu van, ahol megszűnt hamarabb a magyar iskola, de magyar község volt, ahol kimutathatóan magasabb volt a bűnözés, később az elvándorlás és egyéb ilyen, úgymond, hogy mondjam, ezek a idézőjelben civilizációs ártalmak, tehát ami a fogyasztói társadalomra jellemző, az elidegenedés a saját földjétől, történelmétől, szüleitől is.
1980-as években a Spektátor társadalomkutató műhely több felmérést is végzett, azt vezettem ezeket a kutatásokat itt 1992, 93, 94-ben. Ezt a Balázs Ferenc intézettel közösen egyet végeztük az egész Kárpát-medencében, tehát volt Erdélyben, Kárpátalján, Szerbiában is, és itt is egy csoport. Sokkal magasabb mintával dolgoztunk, mint a szlovák kutatók. Egyik fölmérés, szlovákiai magyarok értékrendje, politikai, társadalmi irányultsága, megélhetési megítélése, de volt egy külön, amelyik pont az asszimilációval foglalkozott. Ebben 300 olyan magyar szülő, aki magyar iskolába járatta a gyerekét, és 300 olyan szülő, akik szlovák iskolába járatták, és sokszor volt olyan is, hogy a kérdések terhe alatt omlott össze a válaszadó, amikor az volt a kérdés, hogy gondolja-e, hogy az a gyermek, aki anyanyelvén tanul, az jobban szereti a szüleit. És onnantól nem tudtuk folytatni a kérdezést, mert elsírta magát, mert már felnőtt a gyermeke is. Kiderült, hogy valami elszakadt. Tehát a magzatnak ugye a köldögzsinór kapcsolja össze az anyával, a szülőkkel pedig ugye az anyanyelv. És ezzel, ha elszakad, akkor nagy bajok vannak, és a társadalom is felbomlik. Most azért mondom ezt el, mert a vegyes házasságok, illetve a nem anyanyelven való tanulás az a beolvadásnak egyik legjobb táptalaja, hogy látjuk. Tehát ezekből, a vegyes házasságokból szinte 98%-ban ugye már szlovák gyerekek kerülnek ki, azért, mert ugye ez úgymond az ország, a többség, stb. Nevetséges néha, hogy egy településen, ahol még mindig 98% mondjuk a magyar, vagy 90, vagy 80% magyar van egy faluban, és ő ott kisebbségnek gondolja magát. A másik probléma ez, hogy magunkat is lekicsinyeljük, hogy nem egy őshonos nemzeti közösségként fogalmazzuk meg, hanem kisebbségként, tehát már a kifejezésben is. Tehát én azt mondom, hogy a fogalmainkat tisztázni kell. Ha azt mondjuk, hogy ez itt Szlovákia, akkor már félig elfogadtuk a trianoni döntést. Ha azt mondom, hogy egy idegenek által megszállt felvidék, akkor még ragaszkodom ahhoz, hogy ez egy lopott bicikli, amin igyekeztek átfesteni a színt, meg átütni a gyártási számot, de az a miénk. De ha valaki beleegyezik abba, hogy sőt, még gratulál és ajándékot is visz a tolvajnak, hogy köszöni szépen, hogy megőrzi a bicikliét, ugye, és jár rajta, hogy nem romlik el, stb. Hát nevetséges, pedig a történelemben ez zajlik itt velünk most. Hogy vannak olyan pártok, amelyek szinte ennek a lopott bicikli dicsőítésére fogalmazódtak meg. Tehát ha ilyen kicsibe a gyerekekkel így magyaráznak el, akkor megértenék, mert egyre több olyan családból érkező gyerek kerül a kezünkbe, pedig ezek a jobbak, akik még magyar iskolába mentek, olyanok, akik azt mondják, minek ezt bolygatni, minek ezzel foglalkozni, meg az a fontos, hogy jól lakjunk, meg sok fizetésünk legyen, és ezek nem fontos dolgok. Se a történelem, se az anyanyelv. Nem mindegy, hogy milyen nyelven tanulok. Idáig jutnak el. Tehát ez már valószínűleg egy nem véletlenül keltett propagandának az eredménye, leszivárogva egészen a legalsó szintig. Tehát ilyen kihívások között, jó magam úgy fogalmaztam meg Zrínyivel természetesen, Zrínnyire rímelve, hogy ismét két pogány között vagyunk. Tehát van egy nemzeti felszámolási szándék ellenünk, az egyik malomkő, a másik pedig egy liberális, nemzetvesztő, értékromboló malomkő. És ha azt mondom, hogy a statisztika, vagyis a demográfia szerint itt ezen a területen, ugye Csehszlovákiához 1.100.000 magyar csatoltak a 910-es népszámlálás szerint, ebből mondjuk Kárpátalján volt 180 000, akkor még mindig simán azért olyan 900 000-nek kellene lennie. Ha ez megduplázódott, akkor közel 2 millió magyarnak kellene itt lennie. Ugye az, hogy ennek a területnek a népessége 5,5 millióra ment fel. Viszont nincsen félmillió sem. Kassának egy magyar többségű város volt, 1920-ban ugye a Magyar Nemzeti Szocialista
bocsánat, a Magyar Keresztény Szocialista Párt színeiben Grossmit Géza, Márai Sándor édesapja, Körmendi Ékes Lajos került például Prágába. Kassa még magyar többségű volt. Most pedig igaz, hogy feldúzott a város lakossága, mesterséges betelepítés, ipartelepítéssel, de csak 2,5%. Tehát 60 000 vagy 40 000 magyarról, 45 000 magyarról ugye lecsökkent valami 7 000-re. Ez sem őshonos kassai. Mert ez mind, ha azt nézzük, hogy kik vallották magukat magyarnak, ezek nagy része a Bodrog közből, Gömörből, a Bóda völgyéből települt be a iskolázottság, vagy pedig ugye a munkalehetőség után Kassára. Ez egy döbbenetes tragédia. Ez egy nemzetközi bűntény, ami itt történik. A nagyhatalmaknak ugyanúgy végignézik, mint az aradi kivégzéseket. Hogy ejnye-bejnye, nem szép dolog, de azért nem tesznek semmit. 56-ban ugyanezt történt szinte. Tehát mi nekünk ezek szerint az a legnagyobb bűnünk, hogy még nem voltunk szívesek belepusztulni ebbe a helyzetbe, mert az a kívánalom. És mi meg tartunk egy értékrendet, valamiféle zászlót, ami nekik nem tetszik. Emberi értékből épül fel. Ragaszkodunk értékeinkhez, ugye? Családunkhoz, tulajdonunkhoz, nemzeti értékeinkhez. És akkor ezek után minket nacionalistának, revizionistának, nácinak, meg még nem tudom minek szoktak bélyegezni. Maradinak, elavultnak, mert állítólag ez egy 19. századi dolog. Én Makoveccel együtt vallom, hogy nem az a korszerű, hogy üvegpaloták meg vastraverzek, hanem az, hogy valaki még megismerje az öreganyját, vagy tudja, hogy honnan jött. Ugye, amikor engem megvádoltak, hogy mit keres itt Nagy-Magyarország térképe, meg visszasírjuk Nagy-Magyarországot, mondom, nincs Nagy-Magyarország, meg Kis-Magyarország, de van egy történelmi Magyarország, a Szent Korona országa. Másrészt pedig ugye, ha valaki kiteszi a nagyanyja képét a falra, az nem a nagyanyját akarja feltámasztani, csak úgy őrizni az emlékeit, hogy méltó legyen hozzá. És azt a birtokot, amit a nagyanyja megszerzett, vagy megtartott, azt ő tovább őrizhesse. 30 év óta, amióta taníthatok, mert ugye 9 évig valahogy nem engedtek, hogy katedrára álljak, mert a dossziémen végül is az volt ráírva, hogy ellenséges személy, a szocializmus ellensége, és arra gyűjtöttek adatokat, de véletlenül mégis egy magyar szakos meghalt itt Szepsiben, és ide jöttem, és majd a család is ide költözött. Mérem, mert történelmet is tanítok, mindig úgy szeretnék kiindulni, mert azt tanította az öreg Debrecen melléki öreg pásztor is, illetve mondta, amikor megkérdeztük, hogy hol a világ közepe, azt mondta, hogy ott, ahol a botomat szúrom. Na ezt ugye kétértelműen is értik, de mondom, hogy mindig onnan indulj ki, ahol vagy. Tehát először személyiségben saját magadból, földrajzilag onnan, ahol vagy, mert számodra a világ innen mérhető, és ehhez képest kell hasonlítanod mindenhez. Ezért szeretném azt, hogy a történelmet is a saját családjukból kezdjék el vizsgálni. Mit akarok én, Mátyás király, Petőfi vagy Szent István, mikor kiderült, hogy mérem minden évben, hogy először is megkérdezem, hogy ismerik-e szüleiknek alapadatait, születésnapját például, nagyszüleik hol éltek, hogy hívták őket, mivel foglalkoztak. És egy döbbenetes, szomorú eredmény van, hogy gyerekeknek már 65-70% körül van, akik nem ismerik saját szüleik születési adatait, tehát valószínűleg születésnap sincs. Illetve van, minél nagyobb, ezt is mérem, mit kapott az ő maga születésnapja, minél nagyobb ajándékot kapott, annál kevésbé ismeri a saját szüleinek az adatait. Nagyszülőkről meg szinte semmi. Tehát én így akarom, hogy elkezdem velük, hogy először is kutassák fel, beszéljenek, ha még tudnak, menjenek ki a temetőre, hol vannak eltemetve, írják le az adatokat. Nézzék meg, hogy honnan tevődnek össze. És utána kezdjünk el földrajzba bejárni a világot, történelembe, mert ennélkül, most mit várjak én történelemből, hogy ő megtanulja a nemzetünk és a világ népeinek történelmét, ha ő nem kíváncsi a saját egyéni történelmére sem, szüleire sem már és nagyszüleire. Ez az egyik dolog, tehát egy nagy változás van. Az, hogy
van egy ilyen tapasztalat, ugye, hogy van egy visszatérés, egy belső érzés, hogy a nemzeti közösséghez való tartozás, ezt most sikerült elfogadtatnom a Csemadok közgyűlésen, hogy belekerült a programba, emberi alapérték. Tehát nekünk ezt nem csak, hogy erősíteni kell, hanem a támadásokkal szembe is védelmezni kell. Hogy a nemzeti közösséghez tartozás érzése emberi alapérték. Tehát aki ezt támadja, emberi alapértékeinket támadja, már pedig elég alpári módon támadják, hogy ez maradiság, meg mindenféle jelzőkkel, nem akarom felsorolni, az újságok tele vannak vele sajnos, főleg én ilyen moslék médiának nevezem ezt. De a másik dolog az, hogy akiket mi ismerünk, tehát volt egy ilyen kutatás például a kassai diákok között, szepsi diákok között, királyhermeci diákok és miskolci diákokkal hasonlították össze, hogy mennyire fontos nekik a nemzethez tartozás. Például ugye ilyen kérdésekből az, hogy őrizni ezeket, meg kell ismerni, meg ragaszkodás a szülőföldhöz, és kiderült, hogy ugye a felvidéken, a magyar iskolákban járó gyerekek, ezek sokkal erősebben, határozott, statisztikailag magasabb számot mutattak ki. És azt állapították meg, hogy a felvidéki magyarok, ezek mennyivel határozottabbak. De hozzáteszem azt, hogy a miskolci diákok, ezek ugye, abban mindenki benne van. Itt viszont már az első levállás megtörtént, hogy az eltévejedettek nem magyar iskolába kerültek. Tehát ahol nincs szülői háttér hozzá, az már nem is került magyar iskolába, tehát egy olyan népességet mértek, amelyik már egy határozottabb, vagy elkötelezett szülői döntés által. De tudjuk azt, hogy ez egy fogyatkozáshoz vezet, mert valójában 15%-ra tehető talán, aki tudja, hogy miért. Van egy ilyen ide-oda mozgó tömeg, ez egy 60%-kal mérhető, amelyiket manipulálni lehet. Aki nem tudja, de hát akin lehet segíteni. És én nem azt mondom, hogy nincs megosztottság. Van egy megosztási szándék, hogy minél nagyobb arányt lemorzsolni rólunk, de megosztottság nincs. Csak az, hogy az a lényeg, hogy ezt a egyéb dolgával elfoglalt. Tehát aki fát vág, az nem ér rá arra, hogy a falu egyéb gondjaival is törődjön, akinek megint más a feladata, megint egyéb területen nem koncentrál. Tehát a vezetőknek viszont az a kötelesség, hogy ezzel foglalkoznak. Tanítók, papok, politikusok, polgármestereknek, meg az lenne a kötelességük, hogy ezt a tömeget helyes irányba orientálja, ugye? Hogy lehet, hogy rossz hasonlat, de a pásztornak kötelessége a nyájat, és ugye arra hajtja, és a kutyákat arra irányítja, hogy merre vigyék a nyájat, amerre. Tehát nem engedem be a lucernásra, bár ott ugye a marha jól érzi magát egy darabig, még fel nem fújódik és el nem pusztul. Csak hát most úgy néz ki, hogy ugye az embereket ráeresztik a lucernásra, mert hogy addig legalább boldogok és mosolyognak, de hogy utána mi történik, őket nem érdekli, mert ez vágómarha lesz, és úgyis le kell vágni. Ezek vagyunk mi? Sajnos. És ha engedjük, hogy idegen pásztorok a mi népünket a lucernásba tereljék, akkor nagy bűnt követünk el. Mert azt mondják, hogy legyünk türelmesek, hallgassunk. Nem. Itt egy határozott, tehát én azt mondom, hogy a gyerekeket egészséges nacionalizmusra kell tanítani. Az egészséges nacionalizmus az, hogy védelmezem nemzeti értékeimet. A sovinizmus a veszélyes, amelyik más népek rovására akar fennmaradni. De én csak a saját értékeimet akarom őrizni. Tehát egy ilyen egészséges álláspont, el akarják ezt tőlünk venni. Már azt is el akarják, hogy férfi a nővel találkozzék. Ugye ilyen gender ideológiáktól kezdve különböző dolgokig, aminek semmi köze ősi értékrendünkhöz, semmi köze az európai alapértékrendhez, aminek ugye alapja a keresztény erkölcs, a görög bölcsesség, meg a római jogrend, ez már a pénzvilág rég megkerült és felvásárolta, tehát már csak logókban szerepel, de valóságban nem ez az európai irányvonal sajnos, de értékrendként ezt kellene visszaállítanunk. Tehát aki ezt őrzi, az az európai, és nem az, aki pont ettől az értékrendtől félrevezeti az embereket.
Na most itt, ebben a helyzetben éppen az a történet, hogy van igen erős szlovák nacionalizmus is, olyan szinten, hogy ők az értékeiket akarják védeni, mert látják, hogy veszélybe van. 1840-es években Erdélyi János egy jobbágyból lett bölcsember, ugye Nagykaposról származott, és a Sárospataki iskolában a legjobbak közé került, esküvőjén mellesleg Fáy András meg Kossuth Lajos volt a násznagy, szóval egy jobbágy, ez is jellemző az akkori időszakra, az csak Magyarországon volt ilyen, hogy két ilyen nemes ember egy jobbágy mellé odaáll, és Vahot Kornéliát vette feleségül. Ugye Vahot Sándornak a hugát. Tehát, hogy megtörténhetett ilyen, a másik az, hogy ő még, hogy lehetőségei legyenek, ugye a berzétei Máriási családnál, mint házi tanító volt, ahol pénz volt, Béla gyereket meg úgy tanítottak, hogy akkor menjen el Európába, utazza be. És Erdélyi János, mivel nyelveket tudott, meg sok mindenhez értett, elkísért, és ő írja le, látta a vonatot, látta a közlekedést, és azt mondja, hogy hűha. Azt mondja, hogy ha ez a közlekedés így felgyorsul, akkor most már nem évek múlva ér el Párizsból a divat, hanem akár hónapokon belül is elérhet, és egyforma lesz minden. Először hívja fel a figyelmet a globalizációra. Éppen ezért rájött, hogy ott már nincs népzene, mert már ott ilyen műzenére táncolnak, meg énekelnek ilyeneket. Elhatározta, és az akadémiával, kisfordításokba is meghirdette, össze kell gyűjteni népdalainkat és mondáinkat. És ennek ő rögtön pár éven belül 3 kötetben meg is jelentek a beérkezettek, még kották is voltak, ezek időközben elvesztek, de Kriza János ennek hatására kezdett el gyűjteni. Ekkor döbbent rá, hogy az érték, amit ő ismer, mert a 5. faluban már nem ismerik. És Bartók meg Kodály is Kriza után indult el. Tehát kell egy bölcs ember, aki fölismeri, és ez egy 7 gyerekes jobbágy családból Nagykaposról kerül ki ez az Erdélyi János, akinek ugye 2 unokája, ugye Erdélyi Zsuzsanna az egyik, meghalt, Erdélyi Ilona még él, a irodalomtörténész, és úgy tudom, hogy Déd unokája most az akadémia titkára, török, mert erdélyi török Ilona fia. Na, ezt csak úgy mellékesen mondom, hogy ez egy értékrend, amely mentén megmaradhatunk. Én bárhol is vagyok, és a gyerekeknek is ezt tanítom. Mi magyarként lettünk keresztények Európában, de keresztényként tudtunk megmaradni magyarnak. Ha ez az út jó, akkor miért kellene feladnunk? Ez a 2 támpont, amit úgy érzek, hogy meg kell tartanunk. Magyarságunkat, kereszténységünket. Vannak törekvések, vannak támogatások, de sokszor úgy látom, hogy ilyen gyógyszert akarnak, amelyik majd minden betegséget egyformán fog gyógyítani, adnak egyformán pénzt azért, hogy a gyerek mondjuk magyar iskolába jelentkezik, és akkor úgy gondolják, hogy ez jobb lesz. Annak idején, egy fordított példát mondok, 1922-ben azért még itt kemény magyar többség volt mindenhol, főleg a zsellérfalvakban egy szlovák liga nevű szervezet, amelyik 1 millió nagypénz volt, koronával rendelkezett, ugye ingyen 10 órait, ingyen tankönyveket, uzsonnát is adott a gyerekeknek, akik magyar iskolába, vagy szlovák iskolába mennek. Így szűnt meg Csécsben, így szűnt meg a szomszédos Makrancon is, egy színmagyar településen a magyar iskola. Mert szlovák iskolához elég volt 5 gyerek, magyar iskolához vagy 25 kellett, tehát ott mindenki átment, ott legalább jól lakik szegény gyerek alapon. Azóta sincs magyar iskola Makrancon, de még mindig inkább csak magyar szentmisére járnak az emberek. És a templomukban pedig együtt van Szent István, Gizella és Imre hercegnek az ereklyéje, az egyetlen hely, ahol az első magyar szent család együtt található legalább erekje formájában. Tehát ezen a vonalon őriznek valamit, de iskolát valahogy nem sikerült. Ez az egyik dolog, hogy pénzzel, illetve beavatkozással lehetett. Ez mondjuk most azért nagy pénzzel járna, és annyi meg nincs. Tehát ilyen alamizsnákkal viszont csak egyetlen réteget tudnak megcélozni. Sajnos ugye voltak ilyen kezdeményezések már a Rákóczi Szövetség részéről, hogy adnak pár ezer forintot annak az elsősnek, aki magyar iskolába megy. Bár én tiltakoztam, mondjuk döntsük már el erről a pénzről, pedagógusok, szülők együtt, hogy mire fordítjuk.
olyanra, ami valóban az iskola színvonalát és a gyereket motiválja majd. Vagy adjuk ezt oda majd az első sikeres év végén, és akkor már máshogy áll a dolog. Viszont itt jött, és elmondom, szó szerint jött a városszéli roma telepnek a népessége, hogy melyik az az iskola, amelyik ugye ezt a pénzt adja. Így aztán sikerült elérni azt, hogy nem vagyok én sem a cigányság ellen, sem pedig valami faji kizárólagosság érdekében, de arról van szó, hogy nem a származásukkal van baj, hanem higiéniailag, erkölcsileg, morálisan, tehát olyan szinten vannak, ami speciális foglalkozást igényel, tehát valóban nem lehet őket összekeverni olyan gyerekekkel, egy felnövekvő gyerekkel, aki ebből csak a rossz példát hozná le. Megjelentek ezek, és utána a magyar iskolában, ahol azelőtt 3 magyar osztály volt 9-ben, akik tovább mehettek középiskolába, hirtelen olyan arányok jöttek létre, hogy már csak 15 fehér gyerek jött az elsőbe. Az azt jelenti, hogy ennyinek volt esélye, meg még esetleg 2-3-nak feljutni a 9-be. Tehát ez konkrétan Szepsi példája. Amikor ketté vált az egyháziskola létrejöttével, akkor 220 gyerek ment az egyházi iskolába, Salkaházi sárába, és vagy 450 maradt ezek többségében, ugye 95%-ában roma gyerekek, akikkel persze speciálisan foglalkozva lehet eredményeket elérni, de összekeverve valahogy egyiknek se jó, és nem eredményes. De ennek a pénznek köszönhető, hogy ugye ők érdekes módon ugye a szlovák iskolát ez a helyzet megkímélte, és éppen ezért ugye a embereknek jó ürügy volt arra, hogy ebbe az iskolába adják a lakótelepi szlovák iskolába a gyerekeiket. Így Szepsinek a részaránya szép lassan, ugye 100 éve még 98% magyar volt, és a maradékban is ugye különböző más nemzetiségek voltak, most pedig úgy néz ki, hogy 25% alatt van Szepsiben magyarok aránya. Az iskolák viszonyában még rosszabb a helyzet, hogyha ugye a romákat kivesszük ebből, és csak a szlovákokat és a magyarokat számítjuk. Elveszítette az önkormányzatba is többségét a magyar képviselet, magyarul nem folyik önkormányzati ülés, és a városban lassan csak ugyan mi leszünk a megtűrt kisebbség, aki még mindig nem akart elköltözni valahogy, mert azért néhányan már célozgatnak rá, hogy ugye ide lenne szednünk a sátorfánkat, menjünk vissza, honnan jöttünk, hát. És sajnos ugye van ilyen, mert az a állami politika, ami felülről jön, sugallják, vagy direkt is mondják, az leszivárgott, mint az itatós papírban a legalsó szintig. Tehát nem igaz, hogy csak a felül van baj. Ez alulról jön, és ezek nőnek fel a politikába, és látjuk, hogy mivel foglalkoznak. Ugye az egyik része ugye szeretne minket akar kisírtani, a másik része meg gazdaságilag kihúzni alólunk a szőnyeget. Egyforma elrettentő jövendő képe lenne ennek, hogyha itt rövid időn belül valami változás, fordulat, vagy isteni csoda nem következik be. Ha az ember ugye egy pohár vagy egy üveg bor mellé kerül, akkor búsan lemond sok mindenről, vagy pedig húzdrá cigány állapotba kerül, de azért mégiscsak abban reménykedjünk, mint Vörös Marti, hogy lesz még egyszer ünnep a világon. Ezt úgy fogalmaznám meg, hogy, és ezen dolgoztam is, a mérések, a tanulmányok minden alapján, hogy mivel a hatalom, a gonoszság úgy akar teret nyerni, úgy akar felszámolni bennünket, hogy elveszi az önbecsülésünket, tehát azon kellene dolgoznunk egyrészt önmagunkban, és ha már önmagunkat meg tudjuk őrizni, már egy lépést tettünk, de a környezetünkben is ezzel a példamutatással, hogy helyreállítani az önbecsülést. Az önbecsülésnek hozzájárul az, hogy ugye az önismeret, ami történelem, ami nyelv, ami tudás, az önértékelés, hogy tudjuk helyünket a világban, az önkorrekció, hogy utat is találjunk előre, és
Nem azért nézünk vissza, hogy visszafelé induljunk el, hanem azért, hogy megtaláljuk a szilárd alapokat, amire lehet jövőt építeni, és azokat a téglakat, amiből lehet építkezni, mert aki a múltját nem ismeri, az nem nézhet előre, mert abból kell építkezni. Ez is egy ugye, elrettentő példa, hogy minket erről is le akarnak szoktatni, mert azt mondják, hogy nem meredezzünk bele a múltba, mert ez mit tudom én micsoda, hanem igenis ebből kell építkezni, mert tudják azt ellenfeleink és rossz akaróink, hogy bennünket két dolog tart meg, a családunkhoz, nemzetünkhöz és hitünkhöz való ragaszkodás. Ez útjába mind az üzleti szándéknak, mind az elnyomó szándéknak. Az ilyen ember, aki ezt tartja, nem manipulálható. Tehát nekünk a önérzetünk, önbecsülésünk megőrzésével, megerősítésével kell a nemzedékkel foglalkozni. Na most ez hogyan? Ugye ez egyrészt a család, mert nem a családdal van baj, bomlik szét, tehát tanítványaim 80%-kal nem rendezett családi háttérrel rendelkeznek. De hullanak szét. Nekik sincs jövőképük, mert nem látják, mert munkanélküli rengeteg szülő és a környezetük. Ezen kellene dolgozni, tehát itt meg kellene gazdaságilag is szilárdítani az, hogy a magyar embernek legyen munkalehetősége, és itt különben elmegy. Mert hosszú időn nem tartható fenn, mert rabszolga lehet a multinacionális cégeknél, ami őt előbb-utóbb úgy bedarálja, hogy feladja ezeket az értékeit. Tehát itt a értékőrzés, közösségőrzés és ennek a hitnek a táplálása. Ez egy irracionális dolognak tűnik, de ez válik racionálissá, mert a hit az, ami megtartott minket 1000 éven keresztül, sőt azt mondom, hogy 1600 éven keresztül itt a Kárpát-medencében. Mert hit abban, hogy ez egy olyan érték, ami fontos. És sokan tudjuk azt is, hogy ez nem csak egy olyan érték, hanem valóban egy ősi érték az emberiség számára is. És hogyha ez egy magas rendű érték, akkor miért kellene lemondanunk róla? És sokan megteszik. Sokan megteszik, olyan, mintha kapna egy csúcsmodell számítógépet, és ő ragaszkodik a régihez, mert ki tudja miért. Tehát ez egy olyan dolog, hogy a mi nyelvünk, gondolkodásmódunk, ami benne van a nyelvünkben, tehát a magyar lélek és a magyar gondolkodásmód, ami a nyelvből is kódokkal jelenik meg, az pedig hogy mondjam, védették kellene az emberiség számára nyilvánítani. Csak akkor először rá kellene nyúlni, hogy ez viszont a Kaukázusig, a Babilonig, vagy pedig Belső Ázsiáig is elnyúlik, egy olyan értékrendet képvisel, amit még tőlünk is el akarnak tagadni akadémikus, professzornak nevezett úriemberek. Aki ilyeneket hirdet, az a kevesekhez tartozik. Én meg Berzsenyivel vallom, hogy nem sokaság, hanem lélek, és szabad nép tesz csuda dolgokat. Ezt kell őriznünk, tartanunk. Én ehhez tartom magam, meg nem gazdagodtam belőle. Ugye ez a kis könyvtár, ami igazán vagyonom, ha van ilyen. Most már ez se kell, mert ugye állítólag fent van mind az interneten. És van 3 gyermek, 7 unoka egyelőre, úgyhogy, mert ez a jövőkép. Mert az ember, mikor már megér egy bizonyos kort, rájön, hogy úgyse visz magával semmi, se ezt a könyvtárat, se ezt a lakást, semmit, hanem hagyott-e maga után valamit, és kiért, és kinek. Ha elődeink akár haláluk árán is egernél, vagy bármilyen síkon megőrizték tartásukat, minket a halál így nem fenyeget, hanem csak eljön. De hogy addig mit tettünk, ez azt hiszem, hogy rajtunk múlik.